vagy. Hagyjad. Hagyjad, ügyes vagy. Itt kell jönni akkor vele. Na? Ügyes voltál, nézd milyen sokat jöttél. Nézzél vissza. Nézd, arra hátra nézzél csak. Milyen sokat jöttél. Na, rakd föl a lábad. Sipír, mehetünk. Segítsek egy lökést? Teker! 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 Ügyes vagy. Na, ugye, hogy kezded érezni? Igen. Tudsz vele gyorsan is menni, csak rá kell érezni, hogy hogy kell menni. Na. Azért ne fékezz. Teker. Úgy. Előre nézd, előre nézd. Erre kanyarodj